visszatértünk. Egy kis hálózati problémák voltak a szervezésében. Ez minden onnan előfordult. Ezzel semmi baj nincs. Végül is kiszűnnek teljesítményekről van szó, eszméletlen nagy hálózatokról. Nagyon sok userről, akik persze, hogy egy időben akarnak mindent. Bárhol előfordul ilyesmi. Így van, szóval semmi. Az előbb beszéltem a Wildesekkel, szó szerint az edzel, hogy mi is történt, meg hogy mit is gondol erről. Hát nem mondta, nagyon szoros. Mindenki teljesen meglepődve, hogy második hosszabbítás. Mindenki nagyon sokat várt. Bűvösek mögött már ott vártak ugye a rokkosok is, nézték, mi fog történni, szurkoltak is. Többet csak is nem tudom mondani, mert ugye az első kifogyás után már gyorsan kell nekünk vissza sietni, hogy tudjuk közvetíteni, aztán megint kifogyott. Hát eddig a legizgalmasabb meccsnek mondható a mostani, szóval reméljük, hogy többet nem nagyon lesz ilyen, mert azt gondolom, hogy senki sem szeretné. De berúppoltak, úgyhogy elindult a késkör. Mutatunk egy felsőmapot is, hogy láthatjátok, indult a késkör. Hajrát kérünk mind a két csapatnak, és várjuk a végkifejletet. Közben az EQ-sok azért belelendültek, hoppá, hát ez... Igen, ez... Klicel van? Klic, az... nagyon nagy most pisztek, úgyhogy ezt a késkört, ezt egyértelműen az EQ-sok nyerték. Szájt. Klic, az már nyilatkozik. Na... Szájválasztás, mert látom, megtörtént, úgyhogy... Már előkert van onnan, és indult. Na, most viszont tudunk csipásokat nézni. Épp ez az váróvárt. De én azt észrevettem, hogy mindig ad neki minden. Ez nagyon meglepő, egy véletet váltunk már rögtön a kör elején, ez... Húzós, hoppá, de... Ez nagyon beindult ezen a mapon, úgyhogy minden látszik, hogy... Az EQ az most így látszik, nem akarom megkiabálni, hogy olyan súraim, de az nagyon beindult, már megint egy V5. Hihetetlen. Jól csinálják. És tényleg igazából nem volt, ez egyszerűen hihetetlen. Hűveseknél biztos meg az ordibálás. Ezt is mehet. Elég nehéz amúgy ilyen hezített tempóban folyamatosan 3 napig szalvás nem sok van. Az biztos, meg ugye nem mindenkinek használása, szóval azok a sajnos földön meg napodzom kell, ugye mindenkinek ez jó. Nem túl sok és nem túl minőségi alvások. Ez így van, ahogy nem is a legjobb formáját hozni, akármilyen is sem. Ebben 2v3 tárgyat láthatunk. Stin kapja elég rendesen. Edward is. Ha, Edward. Ej, Stin. Tedz, igen, 1v3-ban most már csak 1v2. Klitsznek annyi. Tedz. Ott tető. Én. Kérdés, hogy ebből hogy fog kijönni. Érdekel módon ő kezdeményez.
Egy alul várja, egy pedig, Snake pedig, hát... Igen. Ó, gyerünk! Szabba! Snake nagyon okosan nem csinál semmit. Ez... Ő tudja, hogy neki csak túlélnie kellett. Edwards-el is intéztem. Mindegy azért. Szép az át. Szép valaki testre. Tatkutatás. Akkor először sorban Wildeseik majd ez az első. Adnál. 5-0. Ő igen, és hogy... 6-0. Most már 6-0. Közben... Tedd zalkot. Igen. Adta. Dani közbe lépett. 4-0. Nagyon elhúzott most mögém és uraim az EQ. Közben gyorsan kiemeljük a legfontosabb támogatóink az Evermade, a Synapse Hosting és a First Computer. Nagyon sok mindent köszönhetünk, és a linkász oldalban az ábrázoltan lájkolhatjátok is őket, azt mi is nagyon sokan megköszönjük és támogatjuk is. De ne is hozzam talán a szót. Tehát adjuk spin-t. Embrelinben a wide. Ott egy négyre küldve, mint egy olyan, ahol nagyon láttam. Jó, nagyon szépen kibekkelték a dolgokat. Lenny marad egyedül, én marad négy nélkül, 4-1. Igen. Robi és Devi is hozta. Azt hiszem Dedzi is, és most már Robi is pörög. Stinnek is sikerült érkeznie. Többiek is követni fogják őket elég hálmar. Hoppá, nagyon szép volt egyszerűen, nagyon-nagyon szép volt. Ott nem is tudom, én sem tudom, hogy ezt a szép volt az. Próbálkozik. Ebből random, gyerünk. Random azért nézelődik, hogy nagyjából merre lehetnek. Nem fognak kinézni az EQ-sok. Ebben vannak nekik az a dolguk, hogy... Szóval ez randomnak egy nagy hátránya, mert ugye ők kempelhetnek nekik. Randomnak az idő is nyomja, és még az is, hogy 1v3-ban van. Sőt, még a bomba sincsen nála. Ez elég... Igen, ezt már nagyon elhúztak most az EQ-sok. Taktikál támál. Igen, most tényleg Neo-ban én is tudom mondani, ez most hogy is mondja, az első nap is döntetlen lett, ugye? Az első mapot szerverfagyások közepette elhozta. Az első mapot az EQ nyerte, ugye? Gondolom, az első mapot az EQ nyert. Ezt a mapot is ő nyeri, akkor... Kinnünk, hogy teljesen kifőtt volna, de... Kisi kért is egy időt. Tudom, gyors taktik, vagy nem tudom, mi fog történni. Nem, de és igen, és pontosan, mert van nagyon jól mondja. Ted pörög. Muszáj is lesz, muszáj is pörögni. Hát, hoppá, ez már megint jó. Nagyon nem jó volt az a lag, de... Szóval visszatérve, hogy Deznek muszáj is lesz pörögni, hogyha a helyzetükön akarnak valamit javítani. Gyors taknézés, Edward szerver első, 10-2-vel. Elég szépen hoztam, nagyon jól adta neki. Abogva, nem tudjuk, hogy mi történik vele. Legutolsó információnk az a... Mi van is? Mi volt az a... Banana. De akkor az előbb most megtudtuk, hogy a... Ott kettőt nem... Bár nyert 13-12-t jól hallottam, ugye? 13.
Akkor mennyi? 13-11? Jó, nem tudom, nem tudom, mert a hűségegy összehelyetek a... Semmi, 13-11? 13-11, akkor... Kedettem, mert itt elég durván ordibálnak. Stinnel még mindig nem tudjuk, hogy mit van, bár lehet, hogy már connectel fel a szeróra, de nem. Mondjuk akkor, akik kíváncsiak az előző eredményekre, wildclan.hu, minden kavai képek, minden fel van téve. Akkor hogyha az ágrajzot nézitek, ugye hoppá, itt valaki már nagyon pörög, de háttérben, a szóval visszatérve a wildclan.hu, aztán a coverage azon belül, akkor az ágrajzokon belül ott van egy olyan linkhez, három link, ezt linkeljétek nyugodt szívbe és ígérjem meg, háláljuk nektek majd. Közben Stin még mindig nincs, de Stin már jön vissza. És hol van Euréka néven? Hát Euréka. Biztos. Közben jó étvágyat kívánunk Neo barátomnak. Igen, már kellett csoki, mert... Igen, az akkor ez ugye csak ez a reggeli Neónak egy Snickers, ugye mi fel is tölti mindenkit energiával. De mindjárt megyünk és a Vildesetnek is adunk egy Snickers-et, reméljük majd, hogy meghozza a hatását. Na mindegy, Daddy nem van, szurkol nekik. Robiról is meg kell hagyni, hogy az nagyon meghozza a kedvüket, amikor Robi tényleg teli torokból üvölt. Ez mindenkinek nagyon tetszik, és érdekes módon meg kell adja utána neki ezt a Robinak még cukorkát, és viszont ebben erekedjen véletlenül, mert az szofális következménnyel fog járni. Arra várjunk, hogy eluppoljanak. Hát még gyors megbeszélés zajlik, hogy lesz, ami lesz, mindenki nagyon várja. Én a helyükbe lennék, akkor ugye most betegye az állás. A szempont, hogy higgadjanak le. Igen. Na akkor kezdődjék is a várovárt kör, akkor mutatunk egy stint. Akkor statokat mutattam a Steno barátom nektek meg. Szóval nézzük stint képheznét, de Danny már végzett is Dead-zel. Itt a háttérben kodkettes övöcs, és nem tudom, de iszonyatosan durva hangulat van ott is. Hát kb. Ugyanez a hangulat lehet a kodnégeseknél is. Úgyhogy hoppá, ez egy 2v3. Szín nagyon szép. Elett. Szebből. Hoppá, Stin! Milyen szép volt. Ez egy 1v3. Megmutatjuk nektek Danit, hogy ebből hogy fog kijönni. A Danny végzett randommal, de még hátra van. Stin pedig randomnak álcázom a... Vagy igen, nem, Stin. Tényleg Stin, és akkor még hátra van viszont Stin és Robi. Igen, csak Danny mit alkot erre. Na, hoppá, de Robi válaszolt 2-5. Reméljük a Wild fel tud majd jönni és egyenlíteni, mert egy minél szorosabb küzdelmet szeret mindenki most már ezek után látni, sőt én is, mert meg kell hagyni ez. Én szerintem, nem tudom, hogy ki mi gondol, nem látok be az emberek fejébe, de én szerintem ez egy nagyon izgalmas, az ígyszer egyik legizgalmasabb meccse. Úgyhogy igen, ezeket garantáljuk nektek időről időre. Ezen leszünk, hogy minél izgalmasabb, minél jobb. Maradjatok és nézzétek, mert tényleg megéri. Szóval inkább mint hogy ebben az esetben tévét nézzetek, mert ez még biztos, hogy akármelyik akciófilm is izgalmasabb, hölgyeim és uraim. Ben, egy... Öt. Hoppá, random végzett is kriccel. Danny és Snake-en a világ szene, Stin csörget. Hoppá, Danny, csak nem plusz 10-et lőtt Danny. Nem figyeltem, hölgyeim és uraim, mit lőtt. Hoppá, Snake is, hopp, egy elég durva EQ-s killfeedet láthatunk. Két kis akár, két nagy akár Danny és Snake részéről. Robi 1v2-ben maradt. Mutatjuk is nektek Robit, hogy fog ő ebből tűnni. Na hajrá, Robi akkor.
Reméljük a kedves közönség is vele van, már aki. Nem tudjuk sajnos. Nem. Persze, hogy nem, akár, ugye mit már elmondtam, de elmondom most is, hogy ugye ittam, de hoppá, ez Snake. Ezt jól csinálta az ezt jól csinálta, szóval erre visszatérve, gyors egy statmutatás. Tudjátok akkor, hogy ki mi, hogy van. Gyorsan visszatérve nekünk itt a stúdióba, csapat függetlennek kell lennünk. Hogy az esetleg beszállunk, hogy melyik csapatnak drukkolunk, na mindegy. Mutassuk akkor inkább a játékot. Robi és Dani ki is esett, mint ahogy látjuk. Fitz és Chris fizet velük. Hopp, Mystic nagyon berendült. Mutassunk a közönségnek egy Mysticet, itt láthatjuk. Tört fal mellett van, nagyon kapja. Érdekes volt, hogy mindig él. Látom, Dedz egyedül maradt. Dedzet, hogy fog ebből kijönni? Ha, nagyon szép veg. További három és vége. Hajrá! Ugye megint szorult helyzetben van Dedz, mivel hogy bomba nem nála van, az idő sürget. Ó, ez nagyon szép kockája is feljön. Most viszont már nem tudja merre van. Most már nem tudja, de ez nagyon kár volt. Szép lett volna pedig, hogyha ez Dedz lehozza, akkor ez mindenkitől. Gyors mutatok egy felső napot. Mindenkitől nagyon szép lett volna pedig, és Dedztől is. Én elvártam mondjuk, hogy lehozza, de nem szabad senkit se sürgeti semmi. Na most vissza a játékba, ez változott láthatjuk. Krisi beindult. Ilyen Krisi. Nem tudom, hogy plusz 10 volt-e sajnos. És akkor mutatunk egy kicsit, hoppá! Ó, de szép volt Krisitől, nagyon szép volt. Hármas kill feedet láthatunk tőle, hölgyeim és uraim. Krisi nagyon beindult. Arany nagy AK. Valószínűleg B-re fog most lemenni a vált. Sorokban szerintem ott várja őket kicsit. Szóval mit hoz ki ebből? Jól helyezkedik. Szóval az LQ-nak lassan le fog esni, mi a helyzet. Nem szabad elkapkodni, mert ugye láttuk már eddig is az LQ nagyon sok mindenből kihozta magát, amiből csak tudta. Jelentsünk erre mit lép a vágynak, Kritz 1v2-ben. Most Dedz láthatjuk. De hopp, ez a wild, ez igen. Ezt most felhozta. Akkor mi lesz ebből? Hát, lefoglalja őket annyira a játék, hogy nem a bind sót. Igen, ez... az biztos. Na hoppá, Steam, ez kapott egy elég szépet. De Edwardsnak is annyi. Egy, ott egy füst. Ott az nagyon szép volt Dedztől, én őszintén szóval nem is láttam semmit, én nem tudom. Őszintén szóval lehet, hogy az volt, vagy egy gyors kettes, de mindenképpen... Hát ez már úgy lövi ezeket, hogy... Vagy épp ez az, hogy ezt már nem is tudjuk nyomon követni, hogy egyszerűen hihetetlen. Az előbb szóval én nem is csodálkozom, hogy Kritz meglepődött, mivel én nem láttam semmit, szó szerint semmit nem lehetett látni. Hogy... Reméljük hozzá a formáját és... majd. Elkiáltó olyan, hogy úgy látszik az ösztönzéssel, de hát ez most nagyon... Danny, Snake... Domot láthatjuk. Randomról most azt is elmondjuk, akik esetleg most csatlakoztak be a nézésbe, hogy az ezelőtti map az backlot volt. Hát randomot nagyon jól szerepelt, meg kell hagyni, de úgy látszik, hogy egy kis elkezdi hozni a formáját, 1v2-be maradt. Hoppá! Ez pedig észrevette. Hát úgy látszik, megint ez a bint csata elkezdődött, bár nem tudom pontosan, hogy mi. Elhúzni. Igen, ezt meg kell adni, hogyha az EQ nyer, akkor ők top 3, de viszont a Winner ők top 3, de a top 4 mind a két csapata megvan fixen, ezt már biztosan mondjuk. Ugye, ezután akármelyik csapat is jut tovább, a rokkosok ellen kell játszani, majd hogyha esetleg őket leverték, mit tudom, az Anaxis jön. Hát igen, az Anaxis nem kétséges, hogy nyersz az Anaxis végkifejlet, de minden esetre biztos, persze, hogy nagyon izgalmas meccs lesz, ezt garantáljuk, az is. Közben Dedz.
hogy nagy el kell a stílusért. Főleg ugye... mekkora csatát vívott tegnap. Bárki jut tovább majd. Ugye mindenképpen egy szinten lesz körülbelül a Rockkal, és hogyha a Rock így meg tudta szorongatni az Anexist, akkor egy biztos egy jó meccset kapott. Tehát bárki beárma erre mozog, az egy jó meccs. Persze, ezt tökéletesen jól mondod, Neo. Közben Krisiz maradt 1v2-vel. Na mit fog ebből kilépni? De azt Neo is elmondta, hogy te hoppá, hát igen. Igen, három napoldó. Elhúzott. Na és akkor ugye Neo beszámolva az Anexis okos csatáról, ugye amit arról meg kell hagyni, hogy az elég durva volt, ezt mapot vesztett az Anexis, és ugye ekkor volt az KZ-nak az a berage-elése, hogy ugye azt hiszem Stormy és Bocó is elvesztette a fejét, hogyha jól emlékszem, bár pontosan nem tudom, de az volt, hogy elvesztették a főket, és ekkor KZ osztotta őket, hogy hát most az 1000-ből egyet vesztettek, aminek észre, szóval igaza is van. Na mindegy, akkor Steam mutatjuk nektek. Steam megpróbál előre nyomulni. Ugye ez már a második fél idő. Az első fél időben az Echo nagyon elhúzott a Wilt-től. Reméljük most a Wilt kiegyenlít, nem te is így vagy vele, Neo, hogy... elé szeretnék tenni. Hoppá, hoppá, mit lőtt Steen, hölgyeim és uraim. És még van ott, van ott. Ha, mi lesz itt? Hoppá, ejjj, az már nem sikerült, viszont egálba került. Vajon mi lesz ebből? 3v2, hoppá, ez. Na, Robi maradt 1v3-ba, Edwards, Mystic és Danny ellen. Gyerünk, Robi, mutasd meg, mit tudsz. Ő is Bills fele van. Gyerünk, gyerünk, Robi. Explosives planted. 2 1 pont alatt mindig megy mellettünk. Ha? Igen, hát ez iszonyúan elhúztak, mivel ezt most mindenki csodálja, mivel az előző napon már két hosszabbítás volt, hogyha jól emlékszem, hát az nagyon durva volt. Közben Pitz. Tehát igen, én is azt hiszem, hogy... már reméljük azért a Wilt csak nem elégszik meg ennyivel, és minél tovább fogja a határait feszegetni. Ezt reméljük. Remélem a kedves nézők is remélik. Közben Kritz. Kritz keresi, hogy ki tud lelőni. Közben plant felé elnézett. Úgy látom a tér közepén, és nem a tér közepén, hanem a... rossz mapon nagyon nagy csata volt, ott láthattuk a golyókat csivíteni. Közben 4v4. Hát... szebből mutatunk nektek másokat is. Itt van például Edwards, aki lámpásban próbál pegelni. Azért látszik rajta, hogy bizonytalan egy kicsit, hogy mégis ki honnan, mi honnan fog támadni. És egy újabb lag. Igen, ez egy megint egy szerver lag volt. Azt igen, elég durván belaggolt. Közben egy 3v4. Mutatunk nektek egy ledzet. Igen, a Skritz az nagyon szép volt, lehet, hogy tisztiz is volt, vagy egy gyors kettős, de hát, Robi, gyerünk. Igen, ez 11-3, hölgyeim, és ez... közben lehet, hogy ti is halljátok, hogy ez elég durva, amit zajlik mellettünk. Azt garantálom, hogy ilyen, vagy még százszor durvább megy a Kod 4-es terepbe, és jön-e volna, és így gondolod ezt, mert ez... mindenki ezt a meccset kidejjük. Igen, ez. Elég jó, biztos nagy szurkoló tábor van az EQ és a Wilt mögött. Itt is mindjárt szétverik a berendezést. Tudom, mivel neki egymás torkák is fognak esni. Csak az lenne a durva. Igen, azért mondom, hogy ez elég durva lenne. Olyan csend lett, mint a temetéssel lennénk, ez nagyon meglepő. Na. Reméljük beindul a Wilt is, hajrá Wilt. Most egy Kriczet láthatunk. Ki fog rámenni? Melyik ez az? Kifekszik ott, dead. Ha! Szebből, yes. Na hoppá, Robi! Robi, hát igen, nagyon szép lehet. Na, Snake! Snake-ről meg kell hagyni, hogy nem szabad ezt a kört elásni, mivel Snake az előbb. Ugye a backloton lehozott, ugye lehozott egy 1v
Hát nem, 1v2-t, 2v3-ból indult. Az is nagyon szép volt, szóval itt is a legtöbbet fogja nyújtani. Azt garantálom. Ugye ez a kör ez mind a kettőjüknek nagyon fontos, mind a két csapatnak, mivel ez már ez tényleg alsó áll, és aki innen kiesik, az pakolhat és go haza. Közben kiemelni a legfőbb szponzorainkat, Evermedia, Synapse Hosting, First Computer, nagyon sokat köszönhetünk nekik. Úgyhogy mondom, hogy ágrajz, és az ágrajzot nézzétek, igen, ezt a kört, ezt most lehozta a Wild. Nagyon szép volt Robitól. Akkor visszatérve arra, hogyha nézzétek a Wild oldalt, esetleg coverage-ben látok ágrajzokat, nézzétek linkász menüpont, három oldal, belájkoljátok azt, hogy megköszönnénk. Cserébe szebb képet, jobb hangot és kevesebb lagot fogunk garantálni, ezt én megígérem. Nem tudom, Neo, hogy van ezzel, de reméljük, hogy úgy lesz. Igen. Nagyon jó. Igen, közben megint az EQ-sok nyakán szorul a hurok. Danny 1v4-ben maradt, ha jól látom. Azt hiszem, hogy itt lehet a fordulópont a match end. Danny. Nagy Istenek is úgy akarják. Nézzük. Nem is olyan Danny, ez Dannynek most adja. Az előző napon is nagyon jó statja volt, jól emlékszem. Ugyanolyan, hogyha ez így van, nem tudom pontosan, hogy... 1v3-ban maradt, megnézzük, mit hoz ki ebből. És már elárulta, hogy hol van. Úgyhogy... Na, ez nagyon szép volt, ez... Én nem is láttam megint semmit, ugye ez de stílusára van, hogy... Tudja, hogy hol van az enemy, és azt már nem nézi végig, hogy lövi le. Ő benne van a kezébe, automatán is. Igen. Közben statmutatás Edward, az első 19-9-e. Közben Mystic-et láthatjuk. Rasson, hoppá, hát Steam nagyon durván odavágott neki. Reméljük a Wild is visszahozza, gyerünk Wild, gyerünk EQ. Nem tudom, mi fog történni, hogy mi lesz, de... Egyre több néd. Igen, ez pontosan, ahogy Neo is mondja, a nédek azok rekkednek, a füstökkel együtt. Közben Snake 1v4-ben. Na mi lesz ebből, Snake? Mit fogsz nekünk mutatni? Snake-ről tudni kell, hogy mindig van valami meglepetés a tarsójában, úgyhogy lehet, hogy most is fog nekünk valami jót mutatni. Főleg a helyezkedésében nagyon egyenlő. Igen, ez az biztos. Na, hát igen, Robinak annyi. Csörget, de random odavágott és jön föl a Wild. 11-6 az állás. Kedves nézőink! Reménykedünk, hogy Lenvie, de hogy tudjátok, Daddy is mondta az előző napon, hogy itt volt fenn a stúdióban, és adott egy kis interjút, és megmondta nekünk, hogy levegy szurkolni teli dologból a Wildnek. Lehet, hogy annak a hatását látjuk, kedves nézőink, mindegy, ez reméljük így marad. Én van egy sondadőnöm, hogy Daddy-t ezen a lanon többet nem fogjuk körül majd, hogyha egy kávét tud kérni a... Igen, nagyon sok üzenetet kapott Mircen is, csak az folyamatosan az üzenetet kapja, alig bírja megválaszolni, össze-vissza rohangál. Sajnos őt nagyon leterheli ez az egész, de... Bármelyik embert leterheli. Persze, hát ez teljesen igaz. Steam talál. Talált valaki. Hoppá, ez egy 2v4, Krisi nagyon beindult. Mutassunk a nézőknek egy Krisit akkor, hogy helyre beindult, ugye itt van plant mellé. Nem indult, de tudja, hogy merre vannak el. Akkor... Klitz kapott egyet. Igen, az... Steam, Veni 1v4-ben. Fog ebből vajon kihozni, na lássuk csak. Pá, Robi. Na, 11-7, jön fel a Wild, kedves nézőink, ez elég jó. Na, hát, igen, ezt, mint ahogy már mondtuk, hogy ennek a meccsnek fogalmunk sincs, hogy mi a végkimenetel, mert az előző mapon is kettő hosszabbítás volt, őszintén szóval pontos eredményt nem tudom most ugye az EQ miatt, ugye, mivel... Szerver lag miatt sajnos nem tudtuk pontosan leközvetíteni, ahogy azt is akadt. Közben három emberrel van előnyben a Wild. Igen, mindenképpen láttuk. De egy négyet, nem, hármat lő a körbe, de egymás után. Elég durva. Igen, ez nagyon durva. Nézzünk meg egy kis statokat. Akkor Edwards 20-12, Dead 18-13. Úgy látszik, hogy Klitznek van mit javítani, Jesszus Isten, 8-16.
Mindegy, nézzük akkor a játékot, gondolom mindenki arra kíváncsi. A demóban is összenézhető lesz. Ugye az utolsó körben random maradt 1v2-ben, és próbálta bekerülni a plantot Backlot-on. Lag következett be viszont a... Érvényes. Stint láthatjuk. Stint. Tritz elég erősen igen. Válaszol. Igen, úgy láthatunk tőle egy 3-as feedet, mint az előző napon Deathstra. Tetszik, hogy Kritz nem akar alul maradni Deathzzel szemben. A kíváncsiak erre mit lép Deathz és Stint. Az egy 2v2, hát egy szoros. Ha, ej. Adja neki! Ó, nagyon szép volt Krisi tőle, hogy én ez nagyon szép volt. Krisi nagyon adja neki! El is várjuk mondjuk tőlük, nem, hogy csak így tovább. Ez nagyon szép. Közben egy idős érés volt. Igen. Kezd arra hasonlítani ez a meccs. De számítottam, ami kell. Pontosan, így van. Közben valami megbeszélés van itt a hátam mögött, fogalmam sincs őszintén ezt, hogy miről van szó. Tudnátok minket tájékoztatni, hogy miről van szó? Az első napot Burgundit lehozta a White 13-14-re a Bananas ellen. Most éppen a második mapon sok félbeszakadás volt, így a switchek és a net miatt. Mert egyszer valaki húzogatta a netet, utána elment az egész hálózat, mert valaki a szervert piszkálta. Most Perkville a Wide vezet. Pontosan nem tudom megmondani, hogy mennyire, olyan 2-3 ponttal. Félbeszakadások közben is tudom megkövetni. Vagy Perkville nézem most is ők vezetni. Te, Sizox, te mit gondolsz amúgy a top 3 pot 2 vajon kik a legesélyesebbek? Hát szerintem így az elmúlt hónapokban... Nem akik legesélyesebbek, hát a top 3 az ugye a Bananas, a Wild és a Rock. Az lesz a kérdés, hogy aki most megnyeri a Bananas vs. Wild-ot, az kerül a döntőbe, és aki itt veszít, az egy bronzérmel gazdagodik. Igen, aki itt veszít, az egy bronzérmel gazdagodik, és... most, ahogy elnézem, nagyobb esélye fog bejutni a Wild. Igen, el is indult a meccs. Na akkor, közben akkor is indul itt a mérkőzés, akkor egy Steam-t láthatunk itt, kedves nézőink. Az meg látás volt a javából. De az... Nőben a stúdióból. Fájdosok próbálják és... Ez egy 4v2, akár úgy is nézzük. Most már csak egy 4v3. Na hol 1v3? Hoppa! 12-9. Reméljük a Viral az visszaválaszol erre és legtöbbet hozza ki. Minden esetre nézzük, mi fog történni. Na egy Stint, egy Nade, egy Flash, egy Granat. Pár random Snake. Snake sem is nem tudott el kigyózni a Nade-ről. Egy Mystic is dobott egyet, kicsit nyírta. Nagy 4v4-et láthatunk. Mindenki helyezkedik, senki sem tudja ki honnan fog jönni. Mi lesz ebből, kedves nézőink? Hoppá, Deathz is látott ott valakit, de éj, ez az info.
hiszem, lehet megtörtént időben. Na hoppá, mi lesz? Hopp, egy V2 most már. Küsi meg, már írta, hogy GG, ennyire. Nem is tudom, hogy... Explosives planted. Ez elég szorult helyzet, de van egy V2 bomba letéve. 40 másodperc. Lesz ebből. De nagy hajrát kérünk, de... 13-9. Minden esetre nagyon szép meccset láthattunk Wide és a Zeku részéről is. Így egy negyedik helyet sikerült megcsinni a Lanon. Az biztos, az fixel megvan, most már csak Zeku, akkor most jön a Rokkosokkal, és onnantól már annak a meccsnek a győztése. Igen, így van. Most egy kis szünetet tartunk, maradjatok velünk, kaptok jó kis DJ Spark zenét. Na, addig is